Tavaly decemberben törésekkel és harapás nyomokkal vittek kórházba egy üllői csecsemőt. Az orvosok riasztották a rendőröket, ők pedig az ország egyetlen igazságügyi fog szakértőjét. Magyarországon most először fordult elő, hogy egy ilyen bűnügyben ilyen szakembertől kértek segítséget. A doktor nem csak azt bizonyította, hogy kibántotta a babát, hanem azt is, hogy a tettes olyan erőset harapott, ami iszonyatos fájdalmat okozott. Közel volt a halálhoz az a csecsemő, akit ebből az üllői házból vittek kórházba tavaly novemberben. A 1,5 hónapos Donatellát megverték és eltörték a lábát. De még ezt is felülmúlja, hogy 2 harapásnyomot is találtak apró testén. Életveszélyt okozó testi sértés megalapozott gyanújával kezdtek nyomozni a tettes után. Az eljárás során több szakértőt is bevontunk, többek között igazságügyi fogorvos szakértőt is. Az ő véleménye nemrég érkezett meg a Pest megyei rendőrfőkapitányságra, melyben megállapította a doktor úr, hogy a harapásnyomok a kislányon embertől származnak, jelen esetben az egyik szülőtől. A kis Donatella testén talált harapásnyomokat dr. Farid Armin Azang vizsgálta meg. A több mint 20 éve Magyarországon élő perzsa fogorvos egészen Amerikáig utazott, hogy kitanulja a módszert, amivel bűncselekmények esetén a fognyomok segítségével kapják el a tettest. Ezt a technikát Magyarországon eddig még egyetlen ügy megoldásánál sem használták. Fontos, hogy minden embernek más fogászata van. Szóval nincsen egyforma ember, mindenki egy picit más a fog, a alak, a mérete, az íve, nincs egyforma emberek, és ettől tudunk majd, ez egy nagy segítség ebben, ez mint a új lenyomat. Vagyis foglenyomata alapján bárki beazonosítható, akár csak az új lenyomatával vagy a DNS-ével. Farid doktor 2009-ben itt a Kékfényben mesélt először arról, hogyan kapták el Amerikában a hírhedt sorozatgyilkost, Ted Bundit ezzel a módszerrel. Legalább 40 nőt erőszakolt és gyilkolt meg, mire a zsaruka nyomára bukkantak. A vesztét az okozta, hogy megharapta utolsó áldozatát, és a nő bőrében hagyott fognyoma egyértelmű bizonyíték volt, hogy ő követte el a szörnyűségeket. A sorozatgyilkosságokért végül kivégezték. Riportunk után Farid doktor tudománya a magyar rendőrséget is érdekelni kezdte. A fogorvos megkapta első megbízását. Derítse ki, hogy a kis Donatellát ember harapta-e meg, és ha igen, kicsoda. Mielőtt megmutatom, hogyan jutott az orvosszakértő a tettes nyomára, először nézzük, mikor számít a harapás bűncselekménynek, és kik azok, akik képesek másokat brutálisan megharapni. Ahhoz, hogy az ember harapjon, óriási nagy agresszió kell. Valamiféle állati ösztön, mondja dr. Farid. A harapás ugyanis annyira fájdalmas tud lenni, hogy az már extrém kegyetlenségnek, egyfajta kínzási eszköznek számít. Vannak ugye esetek, ahol a szülők úgy kimentenek saját magukat, hogy játszottunk, vagy csak ez egy játék volt, de ez nem játék. Honnan lehet megkülönböztetni, hogy már nem játék? Hát ahhoz, hogy már maradnak a nyomok. Ha mondjuk 1-2 napig már maradnak a nyomok, akkor ez már egy nagy fájdalommal járó cselekvés volt. A brutális harapásokat erősségük szerint 5 kategóriába lehet sorolni. Agresszió nélkül egy átlagember még a leggyengébb fokozatra sem képes. Ez a szinte alig látható, de napokig megmaradó nyom az 1-es kategória. Ennél még nem lehet azonosítani az elkövetőt, de pokoli kínokat okoz, ezért már bűncselekménynek számít. A második szintbe a már valamivel erősebb harapás, a jobban látható nyomok tartoznak. A harmadik fokozatú harapások már csúnya sebet ejtenek, ezekről mintát is tud készíteni a szakértő. A 4-es szinten a bőrt szakítja a harapó, az 5-ös fokozatot elérő harapásoknál viszont már a hús is hiányzik, vagyis nincs már mit vizsgálni. Ilyenkor abban lehet bízni, hogy a gyógyuló seb idővel kiadja a tettes fognyomait. A harapási nyomok általában arra utalnak, hogy szexuális bűncselekmény, gyermekbántalmazás vagy családon belüli erőszak történt. A szakértő pontosan meg tudja állapítani, hogy állat vagy ember harapott, sőt annak a hazugságnak se dől be, hogy a gyereket nem a felnőtt, hanem a kis testvér harapta meg. Más bizonyítékok mellett a harapási nyom megerősíti vagy kizárja az elkövetőt. Ha például az áldozat védekezés közben harap bele a támadójába, fognyoma később bizonyíték lehet arra, hogy a lehetséges elkövetők közül ki volt a tettes. Általában azok egyedülálló anyukák, akinek van egy új barátja,
ezek az új barátok szokták harapni. Szóval ezek a nevelő apják, ha úgy lehet mondani. És akkor most nézzük, hogyan bukkant dr. Farid Donatella támadójának nyomára. Képünk a nyomozás érdekei miatt csak illusztráció, de tegyük fel, hogy ehhez hasonló súlyos sérülések voltak a gyerek testén. A rendőrök a kislány 18 éves anyját és 21 éves apját gyanúsították azzal, hogy összeharabdálták csecsemőjüket. Az orvos gipszmintát vett a szülők fogsoráról, ezekhez hasonlót, amit most látnak. Ebből az emberről látjuk, hogy van egy kiugró foga, rendetlenség van, hiányzó foga van, és ez mind tud egy indikációt adni, hogy ő volt a lehetséges harapó, vagy kizárjunk, mint harapó. Egy speciális technika segítségével a gipszfogak felszínéről rajz készült. Hogy pontosan hogyan, azt nem árulhatom el, nehogy valaki megpróbálja kijátszani a módszert, amit egyébként nem könnyen lehet. A rajzot beszkennelik a számítógépbe, és egy fóliára nyomtatva el is készül egy szabás mintaféleség a feltételezett elkövető harapás nyomairól. Megkapjuk egy analízis után egy ilyen képet, és ezt utána összehasonlítjuk a harapási nyomképre. Mondjuk egy ilyen esetben látjuk, hogy egyezik meg. Hát így tudták meg a rendőrök, hogy ki harapta meg a kislányt ilyen brutálisan. A fogorvosi rendelő után a rendőrség Dunakeszi kiképzőközpontjában vagyunk. Bűnügyi technikusokat tanítanak itt, akik titkos laboratóriumokban és speciális külső terepen sajátítják el a bűnüldözés legújabb módszereit. Ők azok, akik a tett helyszínén elsőként észlelik és rögzítik a nyomokat. Farid doktor is ide tart. Ma ő oktatja a rendőröket arra, hogyan ismerjék fel és mit kezdjenek az áldozatokon található harapásnyomokkal, mint döntő bizonyítékokkal. És így ébred fel a lány, hogy meg van harapva az arcon. A doktor egy népszerű amerikai focista, Erik esetét meséli a hallgatóknak. A sportolót nemi erőszakkal gyanúsították meg. Egy harapásról olykor nehéz eldönteni, hogy erőszak vagy csak a szexuális gyönyörnyoma. Találkozott egy lánnyal, barátkoztak, és elmentek a strandhoz. Útközben összefutottak a lány ex-barátjával, aki nem nézte jó szemmel riválisát. Másnap a lány így ébredt a tengerparton, arcát és fenekét valaki csúnyán összeharabdálta. Két gyanúsított volt, a barátja, az ex-barátja és maga Erik. Ez most az ex-barátjának a fogak, és ez Eriknek a fogak. Csak csináltak egy azonosítást. A fognyomokból megállapították, hogy Erik harapott. A többi bizonyítékkal együtt 6 évre ítélték nemi erőszakért. Ha a bűnügyi technikusok nem rögzítik jól a nyomokat, a férfi akár megúszhatta volna, vagy egy ártatlan ember keveredik gyanúba. A felelősségük óriási a tekintetben, hogy felismerjék adott esetben a megfelelő szempontok szerint, hogy mi történhetett azon a helyszínen, illetve mi történt azon a helyszínen, továbbá pedig az, hogy azok a felismert dolgok, amiket ők felfedeztek, megfelelő módon és hitelesen legyenek rögzítve is, annak érdekében, hogy a későbbi büntetőeljárás során ezek megállják a helyüket a bizonyítás telepén, illetve ingományos talaján. Farid doktor a módszerével rájött, hogy a szülők közül kibántotta Donatellát, de a nyomozás még nem zárult le, ezért egyelőre nem árulhatom el önöknek. Csak annyit, hogy a 18 és 21 éves üllői fiatalpár beismerő vallomást tett. Azzal a képtelenséggel magyarázták tettüket, hogy kislányuk nem akarta abba hagyni a sírást. Ezért a brutalitásért akár 8 év börtön is járhat. Hogy Magyarországon eddig hány esetben nem vette senki észre, hogy az áldozaton harapásnyomok vannak, és ez hány ügy megoldását nehezíthette, illetve hányan úszhatták meg aljas tettüket, azt nem lehet tudni.